Hogyan legyen sikeresebb a 2024-es éved? Mi kell ahhoz, hogy boldog párkapcsolatod, jobb egészséged vagy több pénzed legyen? Miért nem elég önmagában a pozitív gondolkodás? Hogyan hatnak az önkorlátozó hiedelmek? És hogyan tudod feltárni őket? Hogyan használhatod ehhez az izomtesztet? Erről lesz szó ebben a videóban. Jó reggelt, ébredők! Szeretettel köszöntelek az Új Horizont csatornán, ahol új nézőpontokat kaphatsz egy egészségesebb, boldogabb élethez. Mi kell a sikerhez? A siker az az, hogy hogyan alakul a párkapcsolatod, a hivatásod, a pénzügyi helyzeted, a lakáskörülményeid, az egészséged, az emberi kapcsolataid, az attól függ, hogy milyen dolgokat teszel. Tehát a cselekvéssel tudod alakítani a világodat. Fontos, hogy a megfelelő dolgot tedd a megfelelő időben. Az, hogy mit teszel, az az érzéseidtől függ. Az pedig, hogy milyen érzések jöhetnek létre benned, attól függ, hogy milyen gondolataid vannak. A legtöbb divatos irányzat itt meg is áll. És azt mondja, hogy akkor tehát gondolkodjál pozitívan, ettől majd pozitív érzések jönnek létre benned. És így a pozitív érzés keltette cselekvésből pozitív lesz az eredmény is. Igen ám, de mi miatt nem tudsz pozitívan gondolkodni? Például miért nem hiszed el azt, hogy létezik egy olyan ember, aki az ideális társad lehetne? Vagy ha azt el is hiszed, hogy létezik, talán az okoz gondot, hogy elhidd, hogy kellhetsz neki. És ez az ok pedig nem más, mint a hitrendszer. Ugyanis a hitrendszer szab irányt a gondolataidnak. Úgy tereli egy adott irányba, ahogy a sziklavájat tereli a folyó vizét. Határozottan és keményen. A hitrendszer olyan, mint egy szűrő. Csak azt engedi át, ami összhangban van vele. Ami ellentétben áll a hitrendszer igazával, azt kiszűri, eltávolítja, nem engedi, hogy meglásd. A világból csak azokat a dolgokat vesszük észre, és lehet, hogy mára elcsépelt lett a kifejezés, de csak azokat vonzzuk be, ami a hitrendszerünkkel összhangban van. A hitrendszer olyan, mint a számítógép operációs rendszere vagy alapszoftvere, lásd Windows. Ha hibásan működik, akkor hiába próbálok rá szuper alkalmazásokat telepíteni, nem fog rendesen működni. Például, ha valaki kiskorában azt látja, hogy a szülei folyton veszekednek, és például az anyját vagy az apját rengeteg fájdalom éri a házasságból kifolyólag, akkor az ő Windowsába a párkapcsolat ennek a mintának megfelelően kerül be. Vágyhat ő felnőttként ideális kapcsolatra, de az alapszoftverrel az nem lesz kompatibilis, hiszen abban az van, hogy minden szenvedés és fájdalom forrása a házasság. Ez az életében különböző módon testet ölthet. Egy biztos, amíg érzelmileg meg nem oldja, és nem lesz tudatos arra, hogy miket hihetett el a látottak alapján gyerekként, addig normális kapcsolatra nem nagyon kell számítania. A hitrendszer azért tudja leginkább befolyásolni az életünket, mert tudat alatt van. Azaz tudatosan nem is látom át, hogy egy önkorlátozó hiedelem miatt teszek így vagy úgy. Pont úgy mozgat bennünket, mint egy marionett bábút a zsinórok. Ezek a tudatalatti minták egyébként nem akarnak rosszat. Pontosan azért mentődtek el, vagy azért örököltük meg őket az őseinktől, hogy ezek révén túléljünk. Egy újabb példával élve, ha a nagymamának meghal az első gyereke, és ő ezt a fájdalmat a párkapcsolathoz társítja, mert amíg nem volt férje, teljesen boldog volt, a dráma onnan kezdődött, hogy egyszer lefeküdt vele, akkor az automata agya fontosnak tartja ennek az információnak az átadását, hogy az utódok már elkerülhessék az ebből fakadó szenvedést. Hiszen minden örökölt traumának az az értelme, hogy az utód már nagyobb biztonságban legyen. Ugyanígy, ha megharapja a papát a krokodil, azt is továbbadja, és az utód már nem fogja piszkálni a krokodilt, hiszen zsigeri szinten érzi, hogy nem jár jó vele. Ha viszont a krokodilharapás okozta szenvedés miatt az automatika úgy dönt, hogy ez fontos info, mert intenzív szenvedést okozott, tehát tovább kell adni, akkor mekkora szenvedés a gyerekének az elvesztése. Ez sokkal inkább tovább akarja majd adni az automata agy, hiszen ezzel a fontos ismerettel elkerülheti ezt a szenvedést. Így az automatika el fogja kerülni az ideális társat, hiszen a párkapcsolat gyerekvállalásra való, és az algoritmus szerint a szenvedést így el lehet kerülni. Természetesen, ha valamelyik ősöd a pénz miatt került bajba, mert mondjuk azért törtek be hozzá, mert látszott rajta, hogy jól áll, és bajuk lett, akkor ez a trauma társulhat a pénzhez, és a tudatalatti megpróbál ettől is megóvni, nehogy már agyon csapjanak, mert tehetős vagy. Persze nem muszáj hozzá ekkora dráma. Van, akinek az is elég, hogy gyerekkorában az anyja elfehéredve szólt a gyerekre, hogy ne vedd a szádba a pénzt, mert az rettentően koszos. A gyerkőc agya pedig ügyesen elmentette, hogy fúj. Hát ettől a dologtól távol kell tartani magunkat, mert ettől még komoly bajunk lehet. Ráadásul, ha felprogramozó élményként ott van a nagyszülők sorsa, akiknek lesöpörték a padlásukat is. Azaz hiába volt meg mindenük, elvették. Akkor ezt a traumát is fel akarja oldani az agy. És azt mondja, hogy inkább verjünk el mindent, mintha nem lenne holnap. Hiszen retteg attól, hogy elveszik tőle. Nézze, uram!
Amit megeszik az ember, az a sajátja, az az övé. Amit megeszek, az az enyém. Az itt van, azt el nem veszi senki tőlem. Túlsúly mögött is meg szokott jelenni ez a program. Ha viszont hozzáférünk ehhez az adathoz, és tudatosítjuk, hogy igen, ez ott és akkor biztosan szörnyű volt. A tudatalatti joggal hitte, hogy meg kell óvni a fájdalomtól. De hát ez hál' Isten nem törvényszerű. És ezt a szenvedést, amit átélt például a gyermek elvesztésével kapcsolatban, valójában nem a párkapcsolat okozta. Na, amikor ezt tudatosítja, akkor megtörténik a csoda, és rátalál az igaz szerelem hősünkre. Vagy a másik példánál már nem kell elkerülni a pénzt, mert nem úgy koszos az. Anyád csak azt akarta, hogy ne nyalogasd. És a tudatalattiból vezérelt pénzelkerülés, hogy megfeleljek anyám mintelmének, okafogyottá válik. A tudatalatti szóból azért elég szépen kiderül, hogy ezek a minták tudatalatt vannak. Azaz nem tudatosak. De hát akkor hogyan hozzuk fel őket a felszínre, merülhet fel a jogos kérdés. Hát kell egy módszer, amivel hozzáférünk a tudatalattink birodalmához. És persze van több ilyen módszer. Például az agykontrollban tanult álomkontroll technika, a hipnózisnak a különböző módszerei, stb. Van viszont egy olyan, amit a kineziológiában használunk, és 1949 óta bizonyít, ez pedig az izomteszt. Mindig kéznél van, és miután megtanultad, nagyon megbízható. Hamarosan ki is próbáljuk együtt, ha van kedved, előtte azonban nézzük meg, hogy mitől és hogyan működik. Szóval a túlélés érdekében az agyunk folyamatosan ment minden ingert, érzést, történést, ami ér minket a létezésünk kezdete óta. Ezek az információk a tudatos elménk számára csak korlátozottan hozzáférhetőek, hiszen csak rendkívüli helyzetben, mondjuk életveszélyben van rá szükség. Viszont attól, hogy a tudatos elme számára csak ritkán hozzáférhető, a tudatalattiban összegyűlt információknak köszönhetően az automata agyat pontosan tudja, hogy mire van szüksége a testednek a megfelelő működéshez. Ez a képesség nem csak ránk jellemző, hiszen minden élőlény, már a legegyszerűbb szervezetek is reagálnak a környezetükre. Enélkül nem lenne képes az élővilág alkalmazkodni a bolygón kihívásaihoz. A növények a fény felé növekednek, és kerülik az árnyékot. Nyilván vannak olyan fajok, amelyik éppen az árnyékot kedvelik, de a lényeg az, hogy minden élőlény közelít afelé, ami támogatja őt, és igyekszik távol maradni attól, ami árt neki. Még az egysejtű jószágok is távolodnak a méregtől, ha a mikroszkóp alatt a Petri csészébe cseppentünk. Azonnal a másik irányba igyekeznek. Szóval ösztönösen tudja minden lény, hogy mi támogatja őt, és mitől kell távol maradnia. És így van ezzel a mi testünk is, és akkor jöjjön az ígért kísérlet. Ha van kedved, álljál fel most kérlek, kényelmesen, a lábaid körülbelül vászélességben legyenek. Olyan módon állj, ahogy neked a legkényelmesebb. Legyen csend körülötted, persze engem ne halkíts le. De igyekezz, hogy más ne vonja el a figyelmedet. A kezeid kényelmesen lógjanak a tested két oldalán. Gondolj arra, hogy itt vagy, és éppen állsz. Figyeld meg, hogy milyen érzés, ahogy a talpad érintkezik a talajjal. Figyeld meg a kezeid súlyát, ahogy húzza a gravitáció. A fejedet állítsd középre, hogy a legkisebb energiába kerüljön tartanod. Ahogy a testérzetre figyelsz, a gondolataid elcsendesednek, és egyre jobban a jelenbe kerülsz, ami fontos része a gyakorlatnak. Van, akinek az is segít, ha behunja a szemét. Miközben állsz, vedd észre, hogy a tested icipici mozdulatokkal igyekszik fenntartani az egyensúlyodat. Apró kis izommozgásokkal oldja meg, hogy állva maradjál, amikhez nem is kellett tudatosan odafigyelned. Gondolj most egy szerettedre, akit nagyon szeretsz. Képzeld őt magad elé. Közben lazán próbálj egyenesen állni. Lelki szemeid előtt lásd a szeretett szemét, vagy akár egy szeretett állatodat. Érezd a szeretetet, amit ez iránt a lény iránt érzel. Figyeld, hogy milyen érzést vált ki ő a szívedben. Figyeld meg, hogy mi történik. A legtöbb ember kb. 10 másodperc alatt dőlni kezd előre. Ha nálad is így volt, örülj neki. Ha nem ez történt, akkor sincsen semmi baj. Ezt a gyakorlatot bármikor elvégezheted. Lehet, hogy behunyt szemmel jobban megy majd. Most gondolj egy olyan állatra, amitől írtózol. Képzeld magad elé. Ha egy állattól sem írtózol, akkor ha van olyan személy, akit ki nem állsz, az is jó lesz. Ha olyan sincs, akkor gondolj arra, például, hogy háború. Figyeld meg, hogy mi történik. A legtöbb ember ilyenkor hátrafelé kezd dőlni. Azok a mozdulatok, amik miatt dőlni kezdesz, nagyon aprók, és nem tartoznak a tudatos irányítás alá. Persze akarattal is dőlni kezdhetsz, de most a feladat az, hogy egyenesen próbálsz állni,
és közben vizualizálsz egyszer egy pozitív, majd egy negatív ingert kiváltó élőlényt vagy eseményt. Kezdetben lehet, hogy nagyon jelentéktelennek érzed a dőlés mértékét. Ez gyakorlással egyre jobb lesz. Egyre gyorsabban és egyre pontosabban tudod majd használni ezt a módszert, a dőléstesztet, és minél többet gyakorolsz, annál magabiztosabban tudsz a tudatalattid birodalmához hozzáférni. Most próbáljuk ki azt, hogy nem pozitív és negatív érzésekre akarjuk, hogy reagáljon a tested, hanem állításokra. Amikor egy igaz kijelentést teszünk, például a nevem Zoli, a testünk ugyanúgy reagál, mint a fénykedvelő növény a napfényre. Feléje, azaz előredől. Persze csak akkor, ha te is Zoli vagy. Ha nem vagy Zoli és azt mondtad, akkor hátrafelé fogsz dőlni. Próbáld ki most a dőléstesztet egy igaz és egy hamis állítással is. Addig nyugodtan állítsd meg a videót. Az nagyon fontos, hogy ne te kezdeményezd a dőlést. Ha elsőre nem érzed határozottan, az nem baj. Gyakorlással jobb lesz. A lényeg, hogy finom mozdulatra számíts, legyél figyelmes és legyél jelen. Egyszerűen hagyd, hogy valamilyen irányban elmozduljon a tested. Nézzük meg, hogyan működik az izomteszt. Testünk egy összetett rendszer, aminek igen komoly vezérlése van. Úgy dobog a szívünk, úgy veszünk levegőt, a beleink úgy dolgozzák fel a tápanyagot, hogy tudatosan nem kell figyelni rá. Ezeket a folyamatokat a tudatalatti elme irányítja, lenyűgöző hatékonysággal. Ha megértjük, hogy minden bennünk zajló folyamatot a tudatalatti elme irányít, akkor elég logikus arra gondolnunk, hogy tökéletesen tisztában van azzal, hogy mi zajlik a testünkben. Pontosan ismeri a testünk igényeit, szükségleteit, problémáit, kiegyensúlyozatlanságait, mindent. Sőt, a tudatalatti elménk azt is tudja, hogy mi jó nekünk, mi az, ami támogatja az egészségünket, az energetikai rendszerünket, például milyen étel, és mi az, ami nem. Amikor a szerettünkre gondoltunk, erős izomválasszal reagált a testünk, és előre dőltünk. Ugyanígy hat ránk az, ha számunkra egészséges, minket támogató dologra gondolunk. Ha pedig a testünknek, vagy az energetikai rendszerünknek ártó dolgot tesztelünk, elgyengülő izomválasz lesz az eredmény. A dőléstesztben ilyen esetben hátradőlünk, hiszen a test távolodni akar attól, ami neki rossz. Ugyanígy az igazságok erős izomválaszt fognak eredményezni, a hazugságok pedig elgyengülő izomválaszt. Ha minden rendben van, az izom erősen tart, de ha valami stressz éri, akkor elgyengül. Gondolj arra, hogy például mielőtt valakivel rossz hírt közölnek, előtte arra szokták kérni, hogy üljön le. Pont azért, mert akár össze is eshet. Szóval az izomnak az erősen tartó és gyenge izomválasz közti különbségét akarjuk az izomtesztelésnél megérezni és következetesen használni. Sokan a dőléstesztnél maradnak, de vannak, akik az öntesztelésnek más módját is megtanulják, hogy hozzáférjenek a tudatalattiuk birodalmához. Ha szeretnéd új szintre emelni a tudatosságodat, és meg akarod lepni magadat, vagy egy szerettedet karácsonyra, az izomtesztelés online kurzusommal, akkor fogadd el tőlem a karácsony 25 kuponkódot, amit ha beírsz a rendelésnél, 25% kedvezménnyel lehet a tiéd ez a tudás. Milyen érzés lenne számodra, ha hozzáférnél a tudatalatti birodalmához? Ha tetszett ez a videó, kérlek nyomj egy lájkot, és ha még nem tetted meg, de érzed a hívást, akkor iratkozz fel a csatornámra, hogy ne maradj le egyetlen önfejlesztő tartalomról sem. Kövesd az Insta oldalamat, hallgassd a podcast adásaimat, ha tetszenek a tartalmaim. Köszönöm, hogy velem voltál, találkozunk a következő videóban, sziasztok!